Sziasztok! Egy ikellán kapcsolatról szeretnék kérdezni. Szeretném a kártyát megkérdezni, hogy mi a kapcsolat jelenlegi állása, mit lehet tudni róla, a résztvevők hogyan viszonyulnak egymáshoz, mit gondolnak a másikról, mit éreznek egymás iránt, hová fejlődik a kapcsolatuk. Úgyhogy kezdjünk is hozzá, és ikellán kapcsolódásnál az én értelmezésem szerint egy férfi van és egy nő, és nincs más variáció, csak az, hogy férfi vagy nő vagy. Jó, akkor lássuk, mi ennek a kapcsolatnak a jelenlegi helyzete, mit tudhatunk meg róla. Kettőt kérek a nő részéről, és kettőt a férfi részéről. Tehát a kapcsolat jelenlegi helyzetét kérném a nő részéről, ő részéről, mi az, amit tudható, és a férfi részéről. És még ezek jönni akartak, nem is tudom miért. Hát, oda teszem mellé. A nő részéről ugye kijött az ajándék és a szerelem, tehát ebben a kapcsolatban a nő ezt úgy éli meg, hogy ez a kapcsolódás számára ez egy különleges valami, ahol mély érzések vannak benne a férfi iránt, és mit lehet tudni esetleg az ajándékról, arra kérnék szépen. Miért van itt ez az ajándék? Azért a nő úgy éli meg, hogy ez egy nagyon nagy égi ajándék, és a benne lévő ürességet, magányosságot szüntette meg, amikor ez a kapcsolat létrejött. Legalábbis így érzi, vagy így viszonyul a nő ehhez a kapcsolódáshoz. A férfi viszont olyan, minthogyha ezt a kapcsolatot egy nagyon nagy újdonságnak látná. Úgy értem ezt az újdonságot, hogy rengeteg olyan dolgot tapasztalt meg a kapcsolat létrejöttével, amire korábban fogalma sem volt, vagy nem is gondolt, hogy ilyen lehetséges, és ami kiesett pluszba lapott, a hamisság és az özvegyasszony, lehetséges, hogy volt az ő életében már más nő, vagy más kapcsolat. Viszont az tele volt ezzel a hamissággal, és tele volt mindazzal, amit ez a két lap jelent. Tehát álnoksággal, őszintétlenséggel, függőséggel, akár drog, alkohol, vagy társfüggéssel, manipulációval, és ez a kapcsolat megmutatta neki azt, hogy lehet enélkül is kapcsolat. Tehát, hogy amikor a másikat nem ilyen módon kezeljük, mint amit ott az előbb elsoroltam, hanem konkrét partnerként. És számára ez a kapcsolat ezt jelenti, hogy ez egy olyan szép, tiszta kapcsolat. És én erre nem is kérek, mert itt ez mindent elmondott, így ez a két lap, ami kiesett hozzá. De akkor megnézzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. Mit gondol az ikerláng női tagja a férfi párjáról? Kettőt kérnék szépen, hogy mit gondol a nő a férfiről. És a férfi mit gondol a nőről.
a nő részéről, ami kijött, ott nekem ezzel kapcsolatosan az jött közben, hogy túl sokat gondolkodik, túl agyalja az egészet, legalábbis így gondolja a nő, hogy, hogy túl sok. A férfi viszont kevesli a nőnek a szenvedélyét. Nem tudom, hogy miért gondolja, vagy igen, miért úgy gondolja, hogy a nő nem elég szenvedélyes, de majd mindjárt rákérdezünk. Most viszont azt kérdezzük meg, hogy miért van itt ez a tolvaj? Mit tudhatunk meg róla bővebbet a tolvajról? A lapok alapján én azt érzékelem, hogy a túlagyalja gondolkodáshoz az társul, hogy ennek az a következménye, ez a túlagyalás, hogy csak felszínes marad ez a kapcsolat, és nem megy olyan mélyre, mint ahogyan a nő szeretné. És akkor rákérdezek most a szerencsétlenségre, hogy mit tudhatunk meg arról. És a kevés pénzre. Igen, szóval azt erősítik meg a lapok, amit az előbb mondtam, hogy a férfi azt gondolja, hogy kevés a nőben a szenvedély. És itt a szerelem és az özvegy férfi lapjával úgy érzi, vagy úgy gondolja, hogy visszafogja magát, és az visszafogja az érzéseit, és nem mutatja ki. Azért kevés, mert nem mutatja ki valódi érzéseit, hanem bezárja őket saját magába, elzárja, és itt a kevés pénze, amit kijöttek sok-sok lap, ez mind arról szól, hogy teljesen mindegy, hogy vannak benne nagyon mély vágyak, mármint a nőben is vannak nagyon mély vágyak, és ezt valahol a férfi tudja, még a gondolataiban is benne van. Valószínűleg, amikor találkoznak, akkor ez elég jelentősen megnyilvánul. Ugyanakkor, amikor meg nem találkoznak, akkor pedig mintha elvágták volna, megszűnik, és olyan, mintha nem is lennének ezek a vágyak. Tehát ez egy ilyen kettősséget érzékel, vagy gondol a férfi a nőről, hogy úgy gondolja, hogy nagyon mély érzései is vannak, amit elzár, és nagyon mély vágyai is, meg szenvedélye és tüzessége és minden, amit ebbe bele lehet érteni. Viszont ezt nagyon is kordában tartja a női szél. Hát megnézzük akkor azt, hogy mit éreznek ők egymás iránt. Mi az, amit ez az ikerláng pár egymás iránt érez? Mit éreznek ők egymás iránt? Lássuk, mit éreznek egymás iránt. Kettőt kérek a nő érzelmeire, a férfi ikerláng párja iránt. Mit érez ő? És kettőt a férfi részéről, hogy ő mit érez a nő iránt.
nő részéről, ami kijött, ő egy nagyon mély biztonságérzetet érez a férfival kapcsolatosan. Azt éli meg, hogy az ő jelenléte, a lénye nagy stabilitást és otthonosságérzést ad neki, még rágondolni is elég ahhoz, hogy ezt az érzést fel tudja magában idézni. A férfiban nem ilyen érzések vannak, de a nő részéről ami most ide kijött, az emlékeztet engem egy korábbi élethelyzetre, illetve egy olyan dologra, ami az Ikerláng kapcsolódásnak az egyik specifikuma, illetve ez egyik jelentősége, az, hogy megismerni ezt az érzést, és utána pedig képes lenni felidézni. És most így a ház és a gondolatlapjából érzéseknél ez jön, hogy tehát azt a biztonságérzetet, amivel mondjuk egy otthonhoz, egy szeretett helyhez kötődünk, ezt jelenti számára, ezt érzi a férfi, a nő, ezt jelenti a számára, és képes felidézni ezt akkor is, ha nincsenek mondjuk együtt. És tulajdonképpen ez a lényeg, mert ez a belső útnak az egyik szakasza, illetve fontos kelléke, hogy az önszeretetünk arra a fokra emelkedjen, hogy magunkból képesek legyünk bármikor előhívni ezeket a szuperérzéseket, de ahhoz, hogy tudjuk, hogy mi az, amit elő akarunk hívni, ahhoz előbb meg kell ismerni, és ezt ismertette meg vele ez a férfi, és ő ezt érzi iránta. Kérünk plusz információt a gondolatra. Hát igen. Szóval, amit mondtam, tehát, hogy van ebbe mély lelki reménykedés, vágy, szerelem, szerencse, tehát az érzések teljes, a pozitív érzések teljes kavalkádját éli meg, így amikor a gondolataiba idézi ezt a férfit. Ellenben a férfinál, ami kijött az ellenség és az özvegy férfi, ő egy bezárkózást mutat az érzései elől. Tehát amit a nő kivált belőle, azzal ő még nem mer szembenézni. Nem meri megengedni magának, valahogy most ez jött, hogy nem meri megengedni magának ezeket az érzéseket, amit kivált. De mi ez itt az ellenség? Mi ez az ellenség itt? És jön közben már, hogy amikor ők találkoznak, akkor egy olyan mély kötelék és kapcsolódás jön létre, aminek hatására a férfiban lévő összes beteg érzés, gondolat, szóval minden, amitől ő rosszul érzi magát, az egyszerűen eltűnik, megszűnik, de ez az, aminek nem meri ő átadni magát, ha nem meri ezt elhinni, hogy ez működhet, és akkor kérnék az özvegy férfira, azért, mert nem ismert még ilyen mély érzéseket, mindig csak a felszíni jól el vagyok dolgokat ismerte, abban élt,
itt kijött a hamisság és a hűség, tehát, hogy és erről beszélt, és ezt gondolta ő a valóságnak, és amit megmutatott a másik számára, itt amit az előbb elsoroltam, hogy milyen érzéseket vált ki belőle, ezek hasonlóan mélyek, mint itt a nőnél, amit elmondtam, itt a házlapjával. Ott ugyanazt éreztem, mint amit itt az ellenség. És a férfi ezt még ilyen belső, ilyen önszabotáló érzésként éli meg. Nem tud vele mit kezdeni, nem ismerte ezt. Valószínűleg olyan környezetben nőtt fel, ahol nem voltak ilyen mély érzések. Lehetséges az is, hogy ő neki pontosan ez az egyik élet feladata, hogy megismerje ezt az érzést, és azért jön egy ilyen ikerlán kapcsolódás az életébe, az életünkbe, akinek ez megérkezik, mert ebben olyan mély érzelmeket tapasztal meg az ember, amit sehol senki mással nem. És valószínűleg ő neki ez az élet feladata, hogy ezt a saját lelkébe beleintegrálja, beleszője, magáévá tegye, elfogadja, de ebben a pillanatban ő még nem képes erre. Ő még nem tart itt. Viszont már felismerte. Már felismerte, hogy van ilyen érzés, hogy belőle ezt váltja ki. Felismerte azt, hogy ő korábban esetleg felszínesen kapcsolódott. Felismerte azt, hogy a szerelemnek, a szeretetnek nagyon sok szintje, fajtája, mélysége van, és ez egy különleges mélységet adó, amit ez iránt a nő iránt érez. Jó, akkor megnézzük, hogy hogyan alakul ez a kapcsolat a következő időszakban, 1-2 hétben. És akkor itt elmondom nektek azt, ami közben eszembe jutott, hogy életfeladattal kapcsolatosan. Az elmúlt időszakban, hát mondom azt, hogy jutott eszembe, de nem biztos ezt én így, nem így fejezném ki, hogy jutott eszembe, hanem kaptam a sugallatot, hogy hogyan lehet ezt az életfeladatot valamennyire jobban megtalálni, és ehhez kaptam segítséget, először ugye magam részéről, még a nyáron, és akkor egy egész ősszel ezzel dolgoztam, és most azt, hogy hogyan tudom másokkal megosztani, úgyhogy nem kell személyest csinálni, na erre kaptam most indítatást, illetve segítséget, támogatást, és most ezen dolgozom, hogy hogyan tudnám ezt megosztani minél több emberrel, mert nekem nagyon jó volt felismerni, és miután felismerjük, akkor utána tudunk megbocsátani, elfogadni, változtatni a dolgainkon, de amíg ezzel nem vagyunk tisztában, addig nem is tudunk ezzel mit csinálni. Úgyhogy most ezen dolgozom, és nagyon remélem, hogy hamarosan meg tudom veletek osztani, és születési időpont alapján lehet majd mindenkinek kikeresni, és azt már most majdnem egy napom ráment, mire azt összeraktam, hogy hogyan. De ehhez mondom, az ötletet, a sugást, azt én valahonnan kapom, hogy ezt hogy csináljam. Úgy, ahogy annak idején a videók készítést is elkezdtem, az is egy ilyen súgás volt, hogy hogyan is kezdjek hozzá. Na, valószínűsítem, hogy most ez azért jut eszembe, mert egyébként így csapongónak tűnhet,
de nagyon is arra hagyatkozom, hogy mit kapok feladatként, így menet közben is, és mondom el időnként már, amikor rakom ki a kártyákat, mert olyan nagy mennyiségben jönnek a gondolatok és az információk, hogy nem bírom megjegyezni, ameddig kirakom az összeset. De most akkor oda térünk vissza, hogy megnézzük, hogy hogyan alakul ez az ikerláng kapcsolat, ami most itt van, aminek az energiája most itt van a következő 1-2 hétben, és kettőt kérnék a nő részéről, hogy az ő részéről hogyan alakul ez a kapcsolat a következő 1-2 hétben. És a férfi részéről hogyan alakul a kapcsolat? Azt látom, hogy a nő várakozó álláspontot vesz fel. Valószínűleg nagyon szeretne találkozni, de tulajdonképpen én ebből nem érzem, hogy ő bármilyen lépéseket tenne, viszont kérjünk rá plusz információt, hogy lesz-e itt tényleges találkozás közöttük, mondjuk a nő lakásán, vagy valami mást jelenthet. Tehát a látogatásra kérek információt. Igen. Hát mindenképpen nagyon szeretné. Szeretne erről beszélni is, de nagyon úgy tűnik nekem, hogy kevés esélye van annak, hogy illetve kevés emberre lesz igaz az, hogy lesz tényleges találkozás. És a férfi részéről pedig kijött az, hogy ő belebetegszik ebbe az egészbe, amit az előbb elmondtam. Tehát, hogy ő nem tud mit kezdeni ezzel az érzéssel. Tehát ő neki most fel kellene dolgoznia, és valószínűleg az őt nem hagyja békén. És kérnék szépen így a betegségre még plusz információt, és közben az jön, hogy a jelenlegi energiák, és meg is jött hozzá a támogatás, amit mondani akartam, a jelenlegi energiák feszítik. Olyan, mint hogyha ez a feszítő, akit ez érint, az talán érzékeli is, de olyan, mint hogyha muszáj lenne valamit megtenni. Tehát, hogy úgy időnként így robotszerűen az ember csinál valamit, vagy ellenkezik. Tehát jön egy gondolat, hogy most akkor beszélni kellene vele, most akkor csinálni kellene valamit, és ha engedi magát, akkor ha átengedi magát ezeknek az energiáknak, akkor megcsinálja, ha nem, akkor viszont tovább fogják feszíteni. És valahogy most az jön az jött itt közben, miközben a gyermeket és a veszteséget néztem, hogy tovább fogják feszíteni, és az új lehetőségeket akár el is vesztheti azáltal, hogyha ő nem lépi meg azt, amit először, vagy amit kínál számára az élet. És itt sors és karma jelölők itt rendesen itt vannak az ő dolgaiban,
És például pont mielőtt elkezdtem készíteni ezt a felvételt, akkor gondolkodtam ezeken az energiákon, hogy az én életemben ugyanilyen feszítést élek meg. És most ugyanezt látom itt az ő lapjainál is. Csak nála érzelmi szinten, én pedig a fizikai valóságomnak a megteremtésében tapasztalom ugyanezt. Tehát itt, de magában energia szinten ugyanazt látom az ő érzelmeinél, mint amit én magamban érzékelek. Úgyhogy ez nagyon érdekes. Valószínűsítem ebben az esetben, hogyha ő neki a horoszkópjával hoznám ezt párhuzamba, akkor ő neki a jelenlegi energiák az első házával, tehát az énnel, a személyiségével kapcsolatosan hatnak, míg nálam a második házzal kapcsolatban tapasztalom meg ugyanezeket, az a földi biztonságérzetünk, a földi anyagi síkunk, és így kapcsolódnak egyébként össze a lapok is, a kártya, a horoszkóppal is ilyen energiaszinten. Köszönöm szépen, hogyha itt vagy és megnézed. Köszönöm, ha lájkolsz, ha feliratkozol, vagy ha már feliratkoztál, akkor lájkolj kérlek, mert akkor még több emberhez el tud jutni, és talán olyan mondatok hangzanak el, ami hasznára lehet másnak. Ugyanis azért készítem a videókat, hogy segítsek, és átadjam mindazt a tudást, amit én így ennek a során megszereztem, és ebben te nagyon segíthetsz. Köszönöm, ha megírod azt, hogy ezt te hogyan éled meg, hogy te mennyire illet rád az olvasás, ezek az energiák, mennyire passzol a te életedhez, és mindannyiótoknak minden jót kívánok. Sziasztok!